Sziasztok! Itt vagyunk Trieszben. Nem gondoltuk volna, hogy lejutunk, de itt vagyunk. Gyönyörű város. Meg is mutatja most Zsolti nektek, hogy milyen. Itt a háttérben hallhattok valami jó zenét. Ez a főtér valószínűleg. Végig a tengerpartján van. Szó szerint beszarás. Nagyon szép. Lejöttünk valahonnan onnan a hegyről. Nem biztos, hogy látni. Attól van egy másféles pont. Onnan jöttünk le. Onnan lejöttünk. Eléggé az Isten háta mögött volt az őrkészlet. Így van. Itt vagyunk és majd tudósítunk még egyet. Majd onnan a főtérről, ahonnan a zene is jön, ahonnan a nagy fény, az a szép épület van. Most itt vagyunk a móló végén. Van egy móló. Itt lehet elméletileg kikötni. Lehet romantikázni, de nem mi ketten romantikázni. romantizálunk.